Hová tűntél tegnap? Csillagfény is ott volt. Mi? Üldözőbe vettem, de elmenekült. Igazán? Teklovak halott. Biztos csillagfényműve. Szerinted honnan tudtak a partiról? Nem Coleman volt a tégla? Vagyis bölcs, vagy hazudott neked. Vagy annyit ér, mint döglött lovon a patkó. És basszus, hallottam, hogy viselkedett tegnap este, és szeretném, ha tudnád, hogy Szóval, hagytad tegnap, hogy csillagfény meglógjon. Honnan tudjam, hogy nem te vagy a tégla? Amikor megtaláltál, a podcastemnek csak pár száz rajongója volt. Nevettek rajtam. Most pedig hírolvasó vagyok. A VNNN. És milliók követnek. És már nem nevetnek. Engem nem érdekel, Kérlek, hadd fejezzem be! Én az egész életemben csak egy kívülálló voltam. Te voltál az, aki kitárta előttem az ajtót. Te invitáltál be. Istenem, tőled kaptam mindent. Te vagy számomra minden. Mit csinálsz? Nem vonzódom hozzád szexuálisan. Ez nem a szexről szól. Nem. Ez a hűségről szól. Te nem vagy terhes. Létezik egy hosszú, gyógyszeres kúra, ami lehetővé teszi. Egy kicsit nagyobb lesz tőle a szív. És csak miattam. Bármit megtennék, érted? Akármit. Jó kisfiú. Az én